Maszkban, kézfertőtlenítést, testhőmérést és egy nyilatkozat kitöltését követően lép be a Tolnai Idősek Klubjába a 77 éves Bőke István. Az idegenek számára teljesen lezárt idősek otthonával ellentétben az Idősek Klubjában egyelőre nincsenek korlátozások, és tartanak foglalkozásokat, bár itt is különböző óvintézkedések léptek életbe. Bőke István azt mondja, örül, ha különböző szabályok mellett is, de legalább megtartják az időseknek szóló programokat, mert ezen események jelentik számára a kikapcsolódást, a szabályokat pedig tudomásul veszi. Nem is annyira hozzászoktunk, majdnem csak hiányzik. Mert tényleg az ember megy az utcán, fogdoz jobbra-balra mindent, és ők ide jön, tényleg lefertőtlenül, biztosabb az ember mindenbe, hogy nem kell semmit összeszedni. Jobb, vissza, bal, vissza. Úgynevezett szenior táncon vehettek részt a Tolnai Idősek Klubjának tagjai. A fizikai és szellemi állapotot játékosan fejlesztő gyakorlatokat is a védőtávolság megtartásával végezték el a tagok. A gondozási központ szakmai vezetője kifejtette, az intézményben előírás, hogy kizárólag egészséges, tünetmentes személy léphet oda be, de egyéb szabályok is érvényben vannak a koronavírus járvány miatt. Amióta megnyitott a klub, azóta minden reggel egy nyilatkozatot kell kitölteni az időseknek, most már a dolgozóknak is. Minden nap hőméréssel kezdünk, kézfertőtlenítés, kézmosás. Most a napokban már bevezettük a szájmaszk használatát is kötelezően, tehát a közösségi terekben, ahol nem tudják a másfél métert tartani. A gondozási központban, valamint a családsegítő központ épületében is érvényben vannak a szabályok, így a maszkviselés és a védőtávolság betartása. A dolgozók továbbá folyamatosan figyelik a szolgáltatást igénybevevők egészségügyi állapotának változását is. Új szabály, hogy nem csak az idősek hőmérsékletét mérik le reggelente, hanem a dolgozókét is. Továbbá nekik is ki kell tölteniük egy nyilatkozatot, hogy nem kerültek kapcsolatba koronavírus gyanús személlyel. Tolnán a házi segítségnyújtás feladatot is folyamatosan biztosítják, ameddig egyéb szabály nem lép életbe. Védőruhában, védőfelszerelésben végzik ezt a munkát utasítás szerinti módszertani elveket betartva.